Lapátok én ide. No, előbb nem hallom. Mit tűnik? A lapátok ének ide. Gól! Azért. Tüzet! Mi a... Oleti kullő? Állíts fel! Nem találtam el. Jó! El is kell találni. Állítson az élire, te! Ahol élire, ahol kirültem itten, hé. Mit vettem már alul? Add ide azt a kurva izét. Elveszi alul. Szó, tüzet! Szemére csukd be! Kurva Isten, most nem találom el. Na jó, elhívom. Még ilyen nem írta, nem tudom eltalálni. Skleróza? Állíts fel! Hogy állítom fel. Állítsak fel, hogy hogy találod azt. Eláll, várjál, végén lesz, állíts fel! Hol van? Hol van? Na, látod, a finikát, a puskapottágot is el. Igaz, akkor is megindult a dolog. Hova van? Hát így csalva. Szakad is még várj. Vigyázz. Hol? Integes be, Laci, mamónak. Sokkos. Mellőgégy. Nem adtam a mestert. Elszállt.